családbarát munkahely lett a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei önkormányzat. A házasság hete alkalmából egy olyan játszó és tanulószobát adtak át, ahol a kormányhivatal és a megyeháza dolgozói tudják majd elhelyezni gyermeküket. A beruházás 1 millió forintos minisztériumi támogatással valósult meg. Egy nagyon jó időpontot választottunk arra, hogy ezt a játszószobát ma itt átadhatjuk. A házasság hetén saját dolgozóinak családjára is gondolt a megyei önkormányzat. Egy 2020-as benyújtott pályázaton nyertünk, az Emberi Erőforrások Minisztériumához nyújtott be a megyei önkormányzat egy pályázatot, amiben családbarát munkahely címén játszószoba kialakítását terveztük. 1 millió forintos támogatást kaptunk azokra a berendezésekre, amelyek most itt láthatók. A városháztéri épület földszintjén rendezték be azt a játszó és tanulószobát, amelyet irodaszerekkel, tablettel, televízióval, játékokkal, kanapéval és babzsákokkal is felszereltek. A megyeházán dolgozó kormányhivatali kollégák is használhatják, az ő gyermekeik is itt lehetnek azokban az időpontokban, amikor erre nekik szükségük van. A Borsod-Abaúj-Zemplén megyei kormányhivatal már évek óta családbarát munkahely. Arra törekszünk, hogy minél jobb körülményeket teremtsünk a kormányhivatali dolgozóknak. A játszó és tanulószobát azért alakították ki, hogy a hivatal dolgozói számára a családi élet és a munka összehangolásában segítsenek. Így amennyiben az óvodából vagy az iskolából korábban kell a szülőknek elhozniuk a gyermeküket, ne emiatt kelljen szabadságot kivenniük.